Április 10-én hétfőn lesz az Erkel Színházban a 45 év száguldás című koncerted. Ez a 45 év, ez elszáguldott? Vagy olyan volt, mintha egy tömény száguldás lett volna ez a 45 év? Inkább tömény. De ugye elszáguldozott, hát persze, hát ezt már mondtam több helyen is, hogy én úgy érzem magam, mintha egy bőröndel a kezembe végig száguldoztam volna ezt a 45 évet, de ebbe ugye a külföldi utak is beletartoznak, mert ahogy eszembe jut, hogy ilyen önálló turnékon a Szovjetunióban, ami már nincs is, NDK sincs, már egy csomó hely nincsen, ahol jártam. Mert ahogy voltam, kihúzták, tudod, vége, ennyi volt. Kiradírozták a térképről, úgyhogy örülök, hogy én ezt a korszakot megéltem, és részem volt benne, és olyan helyekkel léptem fel, hogy Szibériába, és akkor ezt a bőröndöt nem csak repülőn kellett cipelnem, föl le, ha bár néha segítettek azért a fiúk, de én nem akartam, hogy engem egy gyenge nőnek tartsanak, úgyhogy én általában nagyon önálló voltam egész életemben, de nem felejtem el, hogy Szibériába, amikor egy vonaton utaztunk, és tudod, ismered ezeket az alvos kocsikat. Hát oda fölmenni azokra a vonatokra, hát az nem volt egy egyszerű eset, de túléltem, úgyhogy itt vagyok még mindig. Miközben nyilván sokan azt gondolták, hogy ez micsoda csillogás lehet akár Kubában fellépni, vagy akár az NDK-ban. Erre majd mindjárt fogunk beszélgetni. Ugye úgy jön ki ez, ha visszaszámolunk az elejére, hogy 72-ben volt az a bizonyos Ki mit tud, ahol te először a nagy nyilvánosság előtt szerepeltél, de hát tudnád róla, te is sokszor beszéltél róla, hogy egy nagy családban nőttél föl, öten voltatok testvérek, hogy most milyen sokat köszönsz az édesanyádnak, és majdnem mindenki zenélt is a családban. Más nem mondjak, a bátyád ugye egy országos hírű gitáros. És azt olvastam a könyvedben, hogy ő volt az, aki már 72 előtt, sőt jóval korábban elvitt a saját zenekarának a estjeire, nem tudom, ez klasszikusan koncert volt, ahol már 12 évesen is volt, hogy énekeltél. Tehát hogy kerültél oda, és kinek hát az ötlete volt? 5 évesen kezdtem el énekelni, egy ennél rozogább asztalon, de kibírt engem, hát 5 évesen persze, hogy kibírt, de utána aztán volt a Szivárvány együttes, és volt egy hobó együtt. Akkor egy másfajta hobó, akkor is hobónak hívták azt a zenekart. A hobónak semmi köze nincs ehhez, és velük léptem fel, nem felejtem el, az Ikarus művelődési házba vitt magával a bátyám, hogy na gyere, Hugicám, akkor föl a színpadra és énekelj valamit. Ezen kívül a Danubiusban, Zuglóba, tehát ilyen helyekre jártam, csupa elegáns helyre fellépni, de akkoriban nem az volt, hogy a zenekar egy busszal megérkezett valahova, hanem rendesen hévvel, vonattal, mindennel vitték a kis saját maguk készítette erősítőket, hangfalakat, a bátyám ezeket mint saját maga készítette, mert elektroműszerész volt, az a szakmája, azt tanulta, és hát ugye az első gitárját is ő készítette, kifaragta, és megoldotta valahogy. Érdekes módon a bátyám balkezes, és mégis balkézzel gitároz. Érted, amit mondok? Akkor neki így kéne gitározni. És soha nem értettem, hogy akkor hogy mégis. De megtanultam. Akkor nem a szüleid nevelték át, hogy Nem. De az nagyon érdekes volt, amikor elment egy gitártanárhoz a végén, mert ő teljesen ilyen autodidakta módon kezdett el otthon gitározgatni, mert először volt a kezében a mandolin, mert apukám meg a többi testvéreim gitároztak és mandolinoztak. És utána aztán a gitártanár 2 hét múlva megjelent a sashalmi kapunknál, ne egy igazi kaput képzelj el, csak ilyen lécekből összetákolt valami volt, így berúgta a kaput és kérdezte, hogy drága Teri néni, nem lehetne, hogy a fia tanítson engem gitározni? Ez egy olyan aranyos dolog volt, hogy nem felejtem el. Hát így kezdődött az élet, és ő pedig cipelt magával, ahova lehetett. De ugye 7 évig zongoráztál, meg egy picit te is próbáltál gitározni, de aztán... Még doboltam is. Egy ütemet tudok, igen, csak úgy vízből. Hát akkor lassan csinálta egy olyan lemezt, hogy minden hangszeren te játsz. Azért nem tudok játszani, csak
amikor nagyon akarok valamit, akkor viccből. 1972, ki mit tud, a táncdal énekesi kategóriát nyerted meg. Kinek az ötlete volt, hogy benevez, hogy emlékszel vissza az egész történetre? Hát ez nagyon érdekes volt, mert én azt sem tudtam, hogy van ki mit tud abban az évben, mert én előtte már jelentkeztem 4 évvel, és a Komjáti Gyuri bácsi az Ikarusz Művelődési Házban, hát én előadtam az én kis produkciómat, és közölte, hogy hát sajnos még túl fiatal vagyok, még egy kicsit öregedjek. Na ugyanez volt a szemműtétem, mert hogy addig kellett öregednem, míg végre bevállalták a lézerműtétemet. Na, viccet félretéve, én már akkor jelentkeztem a Ki mit tudra, de eltanácsoltak, hogy túl fiatal vagyok. Ma már ez nem probléma, már minden csecsemő énekel, szóval mindenhol vannak ilyen felfedezések. Igen, de végül is akkoriban én már jártam, de visszakanyarodva, nem csak a táncdal kategóriában nyertem 72-ben, hanem a kórussal is. A tavasz 67 női fodrász kórussal is, ahol én, ugye, mint női fodrász egyszer csak alakult egy kórus. Milyen minő véletlen, ugye? És én ennek nagyon örültem, hogy végre tovább kornikálhatok. És honnan indultam? Hova akarok kiukadni? Kinek az ötlete volt a benne, ja, de hogy egyszerűen ötlet... már 4 éve korábban is igen, forgattad igen. A fejedben. Igen, és akkor én már jártam plusz énektanárhoz az OSK-ba, az Országos Szórakoztató Zenei Központ, nagyon hosszú neve van, és a Blum József, az a zeneszerző, tanított, korepetált engem, mert azt is nem csak hangképzés volt, hanem dalokat is tanultunk, és egyszer csak úgy mondja nekem, hogy Jucika, nem akarnál, aki mit tudom énekelni? Mondom, miért van? Azt mondja, van, de ma van az utolsó nap. Azt mondja, majd én benevezlek. Na és akkor ő benevezett engem, és mindenhova elkísért 100 zongorával, ami hát borzasztó izgalmas volt, hogy 100 zongorával ott énekelgetek, és mindig tovább jutottunk. Tapsikoltam egyet, örültem, mindig örültem, ha megengedték, hogy énekeljek. És akkor a végén ott találtam magam már az elődöntőbe, középdöntőbe és a döntőbe. A Mária Magdalénából a szupersztárból énekeltem a Mária Magdalénát. Úgyhogy nagyon-nagyon ezt szoktam mondani, hogy nincsenek véletlenek, mert valami miatt mindig az éneklés felé terelt az utam. Hiába voltam én női fodrász, tehát szakmát meg kellett tanulni a mi családunkban, hát biztos többen vagytok így, hogy nem születtünk gazdag családba, és hát mindenkinek kellett valami pénzt hazahozni. Én meg örültem, amikor a bóravalót vittem haza az anyukámnak, és utána meg hát a havi fixemet, és nagyon örült neki, és mindig félre rakta, összespórolta, amiről én nem tudtam, és hogyha valamire kellett, akkor azt mondja, na várjál csak, és akkor ugye elővette, és összerakosgatta az én kis százasaimat. Az Andrássy úton volt, ugye az a fodrász volt, ahol dolgoztam. Nem, először, nem, ez úgy volt, hogy... Te bocsánat, akkor népköztárság útja volt. Ez jó, hogy mondod, mert én nekem mindig Andrássy út marad, mert az volt akkoriban, és kész. Ezeket az utakat úgy sajnálom, hogy mindig átnevezik, mert én egyáltalán nem emlékszem már, hogy mi az új nevük az utcáknak, de az utaknak, de mindegy, a lényeg, hogy én nagyon-nagyon-nagyon örülök, hogyha énekelhetek. Megint elfelejtettem, mit kérdeztél. A fodrász üzletről kérdeztek, nem annyira lényeges. Az nem most ott volt. Igen, Zuglóba kezdtem el, mert akkoriban úgy volt, hogy a Telepes utcában, Zuglóban volt egy tanműhely, ahol tanítottak minket, hogy kell fölcsavarni a daer csavaróra a hajat, meg vágni, meg mit tudom én, de az ügyeseket, és hát természetesen nagyon jó kézügyességem volt, rögtön fél év után kihelyezték, hogy tanuljon üzletben. Úgyhogy Zuglóba kezdtem a Egressy úton, és ott rögtön megengedték, hogy hajat mossak, ott csavartam, tupíroztam. Otthon gyakorlatoztál az édesanyádon, azt olvastam a könyvben. Ó, szegény, drága, jó édesanyám, az minden színű volt. Utána jó kiszökítettem a haját, mert próbálkoztam, hogy na, megnézzük, hogy festésben nagyon rossz voltam.
azt nem volt időm megtanulni se, úgyhogy festeni nem tudtam soha, de rajta gyakoroltam, és akkor utána meg bedaroltam a haját, amitől leégett az egész, és akkor abban maradtunk, hogy nagyon jól áll neki az a kis 2 centis haj. És ő mindenbe belement, csak hogy én örüljek. Imádtam az anyámat, mai napig is imádom. 72-ben volt még egy táncdalfesztivál, és ahol elindultál, azt emlékeim szerint Kovács Kati nyerte, és azon gondolkoztam, hogy tulajdonképpen mikor te a pályára léptél, azért már azért nagyon intenzíven ott volt Kovács Kati, Konzsuzsa, Zalatnai Sarolta. Persze, hát ők voltak az előttünk lévő nagy sztárok, hát mi csak olyan kis apró léptekkel próbálkoztunk. Ezt tudom kérdezni, hogy hogyan volt, de Cserháti Zsuzsa, még már említhetnénk másokat is, szóval, hogy milyen volt a viszony velük? Tehát egyáltalán volt-e bármilyen, hát Kovács Katival azt tudom, hogy sokszor találkoztatok, de hogy volt-e bármi rivalizálás? Hát nem volt mit rivalizálni, hát mi kezdők voltunk, hát örültünk, hogy ott felléphettünk, tehát olyan nagy beszélgetések nem voltak. Én a Kovács Katival nagyon jóba vagyok, éppen minap hívott fel telefonon, hogy milyen jól néztem ki a televízióban, hogy voltam a Családbarátban. Olyan aranyos a Katival, néha úgy megbeszélünk dolgokat, főleg az, hogy mi a legjobb bütyökvédő a cipőbe, és a melyik a legjobb luttabb betét. Tehát minden csupa hasznos dolgot. Csupa hasznos dolgot mi meg tudunk beszélni, neki válloperációja volt, nekem pedig nem tudom mi volt. Szóval hogy nagyon jól el tudunk így csacsogni, jókat szoktunk nevetgélni, és azért hívott fel, mert azt mondta nekem, hogy néztelek, eszembe jutott az anyukád, meg az apukád, mert ő sokat járt hozzánk Sashalomra. Még anno. Úgyhogy nagyon, nagyon jóba voltunk. De a többiekkel később lettem jóba, mert például a Konzsuzsával egyszer egy repülőgépen utaztunk, és hát kénytelennek voltunk beszélgetni. És én mindenkivel nagyon... Kidőlt, hogy tudtok beszélgetni. Tudunk beszélgetni, persze, hogy ne tudnánk beszélgetni. Megmutattuk egymásnak, hogy milyen dalokkal készülünk, meg egyebek, mert NDK-ba utaztunk, és ő is NDK-ba szeretett járni, fellépni. Én pedig egyébből régen 8 hónapokat töltöttem ott, mert belém szerettek, szóval állandóan visszahívtak, és én nem tudtam nemet mondani. A te karrieredben, azért túlzás nélkül mondhatjuk, hogy a nagy áttörés az 1977-ben volt, ugye a következő táncdalfesztiválnak, azt hiszem akkor Metronomnak hívták. Metronom 77 volt, igen. De hogy ugye azért a kettő között eltelt 5 év. Mesélnél egy picit erről az 5 évről? Tehát ekkor azért már énekesnő voltál, beléptél a szakmába. Mi történt ekkor? Ori turnék voltak? Vagy milyen fellépéseid voltak? Következőkben kérdezem később, igen. Jó. Egyszerre annyi mindent tudsz, bocsánat, te kérdezni. Okay, hát, nem látod, hogy egy kérdésedet is úgy kell megjegyeznem, hogy visszakérdezek? Jó, bocsánat, ez alapvető hiba volt. Már azt sem tudom, mit kérdezt. Na szóval, 72 után elindult az a bizonyos, mindenki ismeri ezt a tantuszos történetet, hogy kijártam Sashalmon a sarokra, hogy fölhívjam telefonon az akkori szervezőket. Darás Pistának hívták az egyiket, a másik a Szikorának, a Szikora Robi apja. A Szikora Robi apja is, semmi gond, nem tört el? Jó van. Szervező volt. És akkor fölhívtam őket telefonon, hogy én most értem meg a Kimit tudott, és nagyon szeretném, ha vinnének fellépni, mert ilyen fogok pusztulni. Mert már női fodrás se vagyok, akkor már legalább hadd legyek énekesnő. És úgy örültem, amikor egyszer csak első fellépésre elindultunk, hát természetesen egy ilyen zsigulival mentünk. Darázs Istvánnak állandóan egy cigaretta volt a kezébe. De ettől a cigarettától, a szervezőről beszélek, ő volt az, aki kísért minket zongorán, nem zongora, egy 3 lábú ilyen nyenyere volt. Én esküszöm, nem tudom, hogy milyen hangszer volt, kitette a kottát, bal oldalon volt nála a számlakönyv, a kezébe volt a cigaretta, és amikor zongalt, akkor nagyon így csinált, és akkor a szájába maradt, hát akkoriban lehetett még minden, az régi szép idők, mindenhol lehetett dohányozni, és akkor volt nagy bajba ez a szervező. Szóval mindegy, én nagyon örültem, hogy abban a zsiguliban ültem, és szívtam a cigarettafüstöt, és boldog voltam, hogy
balról, jobbról volt az a két humorista, akik sajnos már nincsenek közöttünk. Az egyik pipázott, a másik pedig szivarozott. Mondd már a nevüket. Igen, és akkor ők két oldalról azt fújták rám. Én meg bosszúból beültem egy ilyen, kaptam ajándékba egy nyuszi bundát, és mindenki tiszta szőr lett tőlem. Szóval ez volt az én bosszum, úgyhogy nem győzték az akkójukat így simogatgatni. Úgyhogy én nekem ez volt a lényeg. De aztán történt egy olyan eset, amit nem felejtek el soha, hogy Darázs István, most a nevét örökre megjegyezzük, szervező, egyszer csak nem tudott már mit kezdeni, a számlakönyvet is írta közben, mert sietni kellett egy másik helyre fellépni. Ugye ott volt a cigaretta, és kiesett a nyenyerének az egyik lába. És nem tudta, hova kapja, elkapja a számlakönyvet? Fogalmas sem volt, hogy most mi legyen, aztán ez lett belőle. Na szóval olyan történetek voltak, egy tükör is leesett közben, aztán elment az áram, nem volt villany, akkor egy gyertyafénynél elkezdtem melizmás kodálygyűjteményeket énekelni, mert népdalversenyt is nyertem. Annyira szerettem énekelni. Még ma is szeretek. Szóval ez volt a Daliás, ez dicsőséges. Na, azért külföldön is jártam egy pillanat, nem csak ez a történetem van. Jó. Már ne haragudj, hogy szabadba vágok. De hát akkor kellett megtanulnom végül is a szakmát. Azt sem tudtam, hogy én nagyon jól rock'n'rolloztam, amikor még a bátyám zenekarával jártam fellépni, 13 évesen. Tangoztam és rock'n'rolloztam, de megbénultam a színpadon, mikor rájöttem, hogy nekem nem csak énekelni kell, hanem még mozogni is. Meg egyáltalán is akkor a külföldi fesztiválokra kiküldtek, az akkori Interkoncert iroda, és figyeltem a többieket, hogy a nagyokat is, meg a kicsiket is, mindenkit figyeltem, hogy más hogy csinálja. És akkor rá kellett jönnöm arra, hogy van mit tanulnom. És ott szedted össze. És végül is a rutint próbáltam megtalálni. Nem azt mondom, hogy 77-ben a Metronom Fesztiválon, amikor a Táncolj még egyszer énekeltem, hogy volt rutinom. De már mertem egy kicsit úgy mozgolódni, tudod? Na hát ez volt. A Beatrice-ben mikor játszottál ennek? Ennek nem találtam egy pontos időszakát. Volt a Term együttes, ahol a Környei Attila és az ő bátyja, Környei Attilának volt egy bátyja. Csaba, igen. Mikát tudunk miért. Szóval, köszi. Az meg zongorista volt, és akkor ott játszott a Karácsony János, még az LGT-s. És akkor mondták, hogy meg a Nagy Feró is azt hiszem ott volt, és mondták, hogy miért nem csinálunk egy női zenekart. Mondd már a Ferónak a volt feleségével, Csuka a Csuka Monikával, és az ő testvérével, és akkor belőlem azt hitték, hogy csinálnak egy zongoristát. Én mindent megtettem, én mint egy indián hölgy, még egy ilyen pántot is raktam a fejemre, ugyanis nem tudtam én popzenét zongorázni, de mondom, legalább jó nézzek ki, tudod? Ha már ilyen Schuberteket játszottam, meg Bachot, meg Mozart, na mindegy, nem érdekes. Nem tartott sokáig a dolog, mert tényleg nem éreztem jól magam abban, hogy én egy zongora mögött tulajdonképpen vokalista vagyok. Mert én úgy éreztem, hogy én csak szólénekes tudok lenni. Mert egy oroszlán nem tud hátul kullogni, annak előre akar menni, és mindig a kocsisorba is első akar lenni, meg mindenhol. Úgy látszik, ez már akkor bennem volt, úgyhogy ebből nem lett semmi. Most eljutottunk ugye 77-ig, a Táncolj mégig és a Metronom Tánzó Fesztiválig. Ezt a bizonyos dalt Delhúzott John írta neked, akihez akkoriban gyengéd érzelmek fűztek, ezt mondom. Igen, tényleg, nagyon-nagyon aranyos volt. A dalt pedig az által említett Beatrice zenekar hangszerelte. Emlékszel arra, hogy született ez a dal? Tehát, hogy... Megírta a dalt a Johnny, a Vesnagy István írta egy szöveget, és az volt a bemondása, a tánc, hogy gyere, hogy élek, úgy élek, a hétköznapok tengerén, úgy várom, és kimondom a szót, remény. Szóval valahogy nem tetszett a zsűrinek a tévében, és akkor azt mondták, hogy ha egy nap alatt éjszaka
megírja a Johnny a szövegét, egy újat, akkor még talán van esélyem. Tehát ez is nincsenek véletlenek. Utolsó pillanatban született meg végül is a Táncolj még bemondás, és hát a Johnny nagyon lelkesen egész éjszaka írt. Hát akkor ott volt a múzsa, ugye, aki motiválja, és akkor... Az egész történetnek az az érdekessége, hogy ugye ezen a Táncda Fesztiválon a Beatrice is elindult a Miklolid vokállal, de ők egyáltalán nem értek el. Úgy pedig nagyon jó az a dalja, kislány, gyere, azt egyszer megcsinálom. Szóval... Nagyon tetszett nekem az a dal. Szóval hogy nézd, azt próbáltam elképzelni ezt a helyzetet, amikor te ugye ott kiugran szerepeltél, harmadik díjat nyertél, jól mondom, hogyha... Harmadikat, igen. Tehát az olyan volt, mint az első díj. Hát, ki nyerte az elsőt? Én tudom. Ki nyerte az első díjat, tessék? Katona Klári nyerte, tényleg. Na ugye. És akkor mi van? Egyébként sok díjat adtak. Én nem vagyok nagyképű, csak ez a dal maradt fent. És a Neoton is nyert, bocsánat. Ihász Gábor és Máté Péter is nyert. A Neoton mit nyert? Nem tudom, csak itt több. Vagy a zsűri külön díját, vagy véletlenül a Hungaroton külön díját. Én tudom, hogy én a harmadik díjat nyertem, és az nekem éppen elég volt. Az előbb említetted, hogy ugye át lett írva a szöveg, és amikor én még annak idején készítettem egy televízió műsort rólad, és erről a dalról is, ott az egyik szakértő azt mondta, egyébként pont Pózs Zoltán, aki korábban ezt a beszélgetés sorozatot vezette, hogy hát, hogy szerinte ez a Táncolj még, ez az első öntudatos szingli himnusz. Tehát amikor ugye megmondja a lány, tudod, a sarkára áll a lány, és akkor neki nem mondják meg, hogy mit csináljon, hanem ő majd megmondja, hogy mit fog csinálni. No, hát akkoriban mi nem tudtuk, hogy van-e, hogy szingli, vagy hát nyilván voltak szingli fiúk, lányok. Na, már csak azok vannak. Te emlékszel rá, hogy milyen attitűddel énekelted legelőször ezt a dalt? Hogy mi volt benned? Én azt tudtam, hogy ez a dal rám íródott, nekem, és én simán boldog voltam. Én nekem ez csak egy pozitív hangulatot, élményt adott, és úgy láttam, hogy másnak is, mindenkinek. Tehát én ebbe a dalba nem akartam többet belerakni, mint ami benne van. Ez egy nagyon-nagyon jó sláger lett, amit akkor még nem tudtam én. Hát a közönség eldöntötte, hogy sláger lett, és most 40 éves. Ma 40 évét ünnepli Derusza John. Az előbb említetted Erdős Pétert, aki ennek a korszaknak... Te említetted, én nem említettem. Fontos figurája volt. 77 előtt is gondolom találkoztál vele. Milyen viszonyban voltatok? Vagy egyáltalán mit gondolt róla? Kedves volt, nem igazán ért rá. Tehát próbáltál vele beszélni, és persze, nem pattintott? Vagy? Persze, én jártam be állandóan. Hát 72 óta jártam be, 77-ig. A hanglemezgyártó vállalathoz, és mondom, én ott szétudvaroltam magam a titkárnőknél, hogy próbáljanak meg valamit már elintézni, mert vele nem lehetett beszélni, de aztán, mikor a Táncolj még sikeres lett, akkor gyorsan a Neotonnak is csináltak egy diszkólemezt. De hogy a Táncolj még után akkora nyomás nehezetet Erdős, hogy már nem tudott úgy tenni, mint már akkor nem tudott mit csinálni, mert akkor én már ott voltam, 30 dalom össze volt gyűjtve, és abból 13-at kiválasztottunk, és azt felvettük a Rottenbiller utcába, úgyhogy nem tudott már. De ne beszéljünk Erdős Péterről, hát mindenkinek megvan a maga baja vele. Végül is én nekem nagy bajom nincsen, mert velem nem tudott mit kezdeni, úgyhogy nem kellett nem udvarolnom. Nem hagyom magam, mert viszont azért még egy dolgot mesélj el, hogy azért volt egy pillanat, amikor az Erdős Péter felkínált neked egy lehetőséget, hogy a szállj be a Neotonba. Ja, mentek Japánba, és igen. És te mit válaszoltál? Hogy én inkább leszek szerényen egy nincstelen szólóénekes, de nem szeretnék, mert úgy állította be, hogy én az Évával kettesbe, mint duett. Csak én már láttam, hogy vagyok hátratolva a hátsó sorba, a zenekar mögé, vagy a dob alá. Szóval én már láttam magam, hogy ennek mi lehet a vége. És
És mondtam, hogy én inkább bevállalom azt, hogy én egyedül, egymagam elmenedzselgetem az életemet, leszek én inkább szűcsődét, de én nem vállalom be azt, hogy engem is ott kitegyenek, betegyenek, áttegyenek egy másik helyre. Úgyhogy... Na bocsánat, lehet, hogy buta kérdés, de... Így akart engem féltél, eltüntetni, gondolod? Nem csak az, hogy nem féltél ettől a döntéstől. Tehát azért ő nem akárki volt, hogy neki nemet mondani, azért most anélkül, hogy most téged heroizálni akarnál. De ezt én nagyon kedvesen mondtam. Kedvesen mondtad a nemet. Nem, én ezt nagyon diplomatikusan tudok az lenni, mérleg az aszcendensem. Tudok az lenni, és azt nagyon kedvesen mondtam, hogy hát, ha nem haragszik, meg inkább maradok itthon, mert én nekem annyi dolgom van magammal, és így tovább. Szóval nem tud mit csinál, megerőszakolni, nem tud, hogy szálljak be a neotomba. Lehet, hogy ennek volt valami hátsó szándéka ennek a dolognak, és azt is éreztem én. De ez nem fog kiderülni soha. Szerinted 1977-ben hány diszkó volt az országban? Jaj, én nem tudom, rengeteg lehetett, mert emlékszem, egy hétvégén biztos, hogy elmentünk 6 helyre. Meg hét közben is volt diszkó. És őrületes, jó hangulatú bulik voltak. Szóval mindenki kérdezi, hogy én jártam-e akkoriban a diszkóba. Hát úgy külön mulatni nem. Én úgy kimulattam magam a diszkóba, hogy az csoda. Úgyhogy nagyon-nagyon jó bulik voltak. De hogy hány darab volt, minden utcasarkon volt kettő. Nem, mert azt hiszem, hogy hát az évszámot nem tudom megmondani, de a KISZ, ami akkor ugye az akkori ifjúság, kommunista ifjúsági szövetsége szervezete, szövetségek azt volt ugye annak mindenki volt egy segít minket, KISZ KB határozat, vagy nem tudom, ami a diszkózásnak a helyes, előnyös, szórakoztató voltáról szólt. Maga Lendvai Ildikó írta alá egyébként ezt a KISZ KB határozatot, nem viccelek, tényleg ezt érdemes utána nézni, tehát hogy ezt ilyen értelemben úgy tűnt, hogy ezt ilyen veszélytelennek látták, nem? Tehát, hogy akkor oda elmennek a fiatalok és táncolnak, addig sincs baj velük. Hát én szerintem akkoriban nem is volt baj. Akkoriban ugyanúgy ittak, dohányoztak, de nem drogoztak. És így tovább. Tehát én szerintem akkoriban ez tényleg olyan jó bulikról, jó hangulat. Élvezték a fiatalok azt, hogy kiszabadulhatnak otthonról, és na most mondd, hazamennek hajnalban, de nem kellett őket félteni. Valahogy akkoriban teljesen más volt minden, de hát ezt tudjuk. 78-ban jelent meg az első nagylemezed, és itt majd egy picit kezdünk el beszélgetni a szerzőidről, tehát akik a pályafutásod során dalokat írtak neked, mert hogy te egy énekesnő vagy, egy színpadi előadó, azért egy kicsit ki vagy téve ugye a dalszerzőknek. Persze. Hogy milyen dalok, kik milyen dalokat írnak neked. Kezd, és hát végignézve a névsoron elképesztően impozáns névsorral dolgozhattál együtt. Kik voltak ebben a periódusban a fontos szerzők? Hát mire a nagy lemez jött, addigra mondom, nekem már volt 30 dalom összeállítva, és mivel rádióstúdiós voltam, készültek, rengeteg rádiófelvételem volt, amik így kislemezen jelentek meg, és próbáltam, hogy ne olyan dalokat énekeljek, amit mindig odaadtak, tudod, hogy na, akkor ezt énekeld el, hanem amit én szeretnék. És akkor beszéltem hát, hogy neked írják. Hogy nekem tehát, írják, igen, és akkor beszéltem az Ihász Gáborral, aki nagyon aranyosan rögtön elkezdett nekem írni, és a Sökottóval, és végül is ezek a dalok már úgy hozzám közel álltak. Tehát ezért született meg a Szükségem van rád, vagy Nincs rajtad kívül senki sem azon az első lemezen. Tehát például írt nekem a Frere Eszkari is. Hát igaz, hogy nem lett sláger, de hát mint a farmer gatyán vége belelóg a vízbe, valami ilyesmi volt, csak itt széltoló ez a srác, szóval hatalmas szövege volt, de aranyos volt az a dal is. Tehát nagyon sokfajta, nem csak diszkódalok voltak egyébként ezen a lemezen, mert a bátyámmal, amiket közösen otthon készítettünk, hát az Orba, az milyen nagy sláger lett, akkor a Mikor emlékül írtál egy dalt nekem, mikor szótlanul nézted, vagy fogtad a két kezem. Ez a nagyon szívhez szóló lassú számaim több van, mint ilyen tempós. A Ha táncolsz velemet is a bátyám írta,
Tehát ő azért írt tempósabb dalokat, de inkább én azt mondom, hogy a daloknak akkor nem a zenéje volt diszkós, hanem a szövege. Tehát, hogyha hát, azt mondjuk, hogy ezek ilyen, majdhogy nem inkább ilyen funky dalok voltak. Igen, mert a Papp Gyula megírta a Gyere a diszkó klub elé. Hát annak a közepén el lehet aludni. Hát az végül is nem az a dal, a fény elandal, és az egy hangú ütem, egy percre meg... És nem aludtak el, és utána beindult a dal. Olyan érdekes dalok készültek, de a diszkó benne volt a dal szövegében. Egy izgalmas periódusa ez a magyar könnyűzenének, mert egyfelől van ugye ez a diszkó vonal, másfelől ebben a periódusban van egy nagyon erős rock vonal is, nevezzük csöves rocknak, őszinte rocknak. Hát a Skorpió játszotta fel a lemezen. Na ezt nem tudom megkérdezni, hogy tulajdonképpen ez érdekes, hogy a közönség fejében, tudod, ez nagyon-nagyon külön létezett, ezt képest dolgoztál a Dinamittal, dolgoztál a Skorpióval, tehát ezek szerint a szakmán belül nem nagyon léteztek ilyen határa? Hát a bátyámnak köszönhetem, hogy bejöttek segíteni a stúdióban, mert a Color együttes, emlékeztek a Color együttes? Persze, Debreceni. Igen, nagyon aranyos fiúk voltak, csak a dobos nem tudta tartani az egyet. És akkor egy kis tempó problémánk volt, és mivel a Rottenbiller utcába vettük fel, ahol hát régen volt 4 sáv, ma már millió sávban, és már énekelni se kell. Szóval régen ez nem így volt, mert ahogy elkészült egy rájátszás, ott rögtön vagy egyszerre fölvették a gitárdobb basztus dongolát, utána én elkezdtem énekelni, ha vokáloztam, azt rögtön össze kellett keverni, hogy felszabaduljon egy sáv a következő szólamra. Tehát mindig 4 sáv volt, de csak úgy lehetett egy ötödik, hogy ezt a kettőt össze kellett játszani, hogy legyen helyette egy. Tehát nagyon nehéz volt. És akkor be kellett, hogy szóltam a bátyámnak, hogy hát be kellene jönni segíteni, mert nem leszünk készen, és nekem nem tetszik ez a dolog. És lehet, hogy ettől lett ilyen jó az első táncolj még lemez, hogy ennyien dolgoztak össze. Úgyhogy a végén a hibát azt ők kijavították. Úgyhogy nagyon jó lett az a lemez, és aranylemez, platina lemez lett, úgy, mint a következő 4. Említetted ezeket a külföldi utakat, Prágy esti országokba, más országokba. Itt akkor vegyes, teljesen együtt utaztatok, tehát eltérő műfajú, eltérő karakterű zenekarok? Vagy itt alapvetően volt egy diszkócsapat, és akkor ők mentek NDK-ba, a szovjet. Nem, én egyedül jártam a világot. Mondom, hát az a bőrönd, az enyém volt. De amikor volt olyan felkérésem, hogy Judith Suge, Ensemble, ugye a zenekarával, akkor a Szovjetunióba, amelyik zenekarban játszott a bátyám, én azt vittem el. Meg tőlem akárhogy hívhatták volna. Nekem az volt a fontos, hogy a bátyám néha fogja a kezem a repülőn. Említetted korábban ezt az IMA elektról szerződést, ugye egy Mideben voltál Inkánban, ha jól emlékszem, 79-ben, és utána jött ez a szerződés, 5 kis lemezet jelent meg, de aztán biztos javítasz, hogyha több vagy kevesebb, nem tudom. De hogy itt azért tényleg azt lehet mondani, hogy az akkori korszaknak nagyon menő zenészeivel dolgozhattál, Bonnie M. Managerrel, Genghis Khan-val, Frank Feriannel, hogy szerinted mennyire voltál a nagy átütő nyugati sikertől? Hát azt sem mondom, hogy távol, azt sem mondom, hogy közel, mert ezt... Vagy akkor mi hiányzott? Nem, hát az útlevél. A piros útlevél helyett kellett volna egy másik, vagy egy állandó vízum, ennyi volt. Tehát ott kellett volna lenni? Ott kellett volna lenni, igen. Ahogy szólnak, abban a pillanatban a repülőjegy, és már menni a tévéfelvételről tévéfelvételre. Hát egy menedzser se bírja azt, hogy 2 hetet kell várni egy énekesnőre, hát neki azonnal kell, ha jön a felkérés, nem? Úgyhogy ilyen apróságon is múlhat, de én nem bánom, mert olyan sokat voltam távol egész életemben, hogy arra nem volt időm, hogy a lányomat 3 hónapos volt, amikor már el kellett menjek, utána 6 hónapos volt, amikor el kellett mennem másfél hónapra Amerikába, és nem babáztam ki magam, érted? Tehát ez engem nem zavart, legalább többet lehettem otthon. Így is rengeteget dolgoztam a nagy lemezeimen, készültem, de az a nagy karrier, az ott nem jött össze.
kislemezek megjelentek, de most tényleg ott kell élni. Voltál Tokióban is, ugye Yamaha Fesztiválon, illetve majd később, már, az már a szikorás lemez után volt. Igen, Amerikában többször. A nyugati fellépések alatt volt, amit irigyeltél az ottani fellépőktől? Tehát volt-e olyan, most bármire, tehát a technikai dolgokat kezdve, ami a dühöngtél magadba, hogy basszus kulcs, ez nekünk nincs otthon? Nem dühöngtem, csak mikor a Bonnie Tyler megjelent a Yamaha Fesztiválon, hát eljött az első díjére, hát a repülőre szállt és átvette az első díjat. Tehát teljesen logikus volt, hogy ki fogja nyerni, tehát ezt otthonról is átküldhették volna neki haza. Mert ezek a fesztiválok sem úgy történtek, hogy mindig az nyert, aki a legjobb. Hát én egyébként a legjobbnak tartottam, mert nekem nagyon tetszett. De hát túl nagy nép volt hozzánk képest. Tehát mi a kis szocialista országokból ott fellépegetünk, és oda jön egy ilyen nagy nevű ember, hát persze, hölgy, persze, hogy elviszi az első díjat, úgyhogy ez nem volt kérdéses. És mindig valahogy úgy volt, hogy ha például mondjuk a Katona Klári nyert valahol valamilyen díjat, és én utána mentem arra a fesztiválra, természetes, hogy nem nyerhettem semmit. Úgyhogy nekem Tokióban ez a legsármosabb Lady díja, az tökéletes volt. Őrzöd, elég sok díjad van, egyszer voltál az évének és nője, őrzöd a díjaidat? Én nem vagyok ez a hát egy darabig ott voltak az aranylemezek, de nem fértek el, úgyhogy le kellett. Ott voltak a falon, de most én nem vagyok az, aki kirakosgatja az összes kis kütyüjét, meg ilyen. Meg ezeket a nagy, most például ott van, mert valaki le akarta fotózni Amerikában, amit kaptam, ilyen díjakat, azok elég nagyok voltak, úgyhogy nem is örültem, mert elég nehéz volt hazahozni, mert helyette befért volna még két pár cipő, tudod? Szóval azért nem volt mindegy. De nem szoktam így kirakosgatni. A Szikora Robi szereti ezeket a mindenfajta kütyüket kirakosgat, aranyos. Ha már így említetted... Robi az egy tünemény. Nem a Robi, mert a Robit is mindjárt említjük, csak még előtte mást, hogy mi befért volna oda egy-két más dolog, hogy sokat utaztatok, azért kicsit kiegészítettétek a fizetést ilyen különböző sertelésekkel? Ja, a Szovjetunióban persze. Hát akkoriban az divat volt, hogy minden zenekar belerakta a farmenadzágokat a hangfalakba, hogy ott elfért, mert hova tettük volna? Mert én nem vittem ki, mert én nem akartam farmenadzággal kereskedni. De hát annyira várták az emberek, hogy ugye hoztok. Tehát, külföldön voltatok. Igen, mi voltunk itt, ők pedig ott, hát azért gondold el, most tényleg újra említem a Szibériát. Hát persze, hogy mindennek örültek az emberek, mi meg örültünk, hogyha örülnek. Nem? Tehát kereskedni, én emlékszem, egyszer hoztam egy usánkát. Meg egy ilyen róka valamit, de ezért meg hajnalba kellett, hogy keljek. Mert nem felejtem el a német Gabi, a Skorpió dobosa, mert akkor a Dinamittal voltunk együtt, ő is azt akart venni, és figyeltük, hogy melyikünk kell fel hamarabb. És hallottam, hogy nyílik az ajtó. Akkor én is, puri, ki. Ment ki az usánk a piacra? Mentünk ki a piacra, igen. Szukra hívják? Na, mentünk ki a piacra, és ott lecsaptunk az első nagy róka galléra. És ez volt a, hát ez aztán csak saját magamnak. Mekkora üzletet tudtál volna ezzel csinálni, nem? Nem. Nagy tételbe hozod a róka gallérát. Persze, én nem vagyok egy üzletasszony, hát az látszik is rajtam. Ugye 77-78 után azért gondolom nagyot fordult az életed, vagy nagyot változott. Mire emlékszel vissza, vagy mik voltak a legjelentősebb változások a Táncolj még sikere után az életedben? Tehát ki tudtál menni az utcára? Ojjaj. Hát egy autót addigra már vettem. Mert ki mit tud után, nagyon sokan sziszegtek utánam. Mert ez a szűcs, ez a név, ez nagyon... Ez ilyen sziszegős. Nagyon sziszegős volt, és a héven, a buszon, meg a... Előtte nem volt ilyen problémám, amikor hajnalba keltem, és már fél hatkor a buszon, tudod, kapaszkodtam, senki nem tud semmit hozzám. De utána aztán a metron már olyan, nem vagyok egy pirulós, de azért elpirultam, amikor ott
mutogatnak az emberre. Én nem voltam soha ilyen nem tudok olyan nagy képű lenni, amilyennek... Amilyen szeretnél? Nem szeretnék. Nem ezt tanultam, és az anyukám is arra nevelt, hogy mindig négy lábbal inkább a földön, de nem szabad elrepülni, elszállni. Nagyon nagyot lehet zuhanni. És én mondom neked, hogy én azért is alszom nagyon jól, mert én például soha nem hazudok. Mert nem tudom, hogy mit hazudtam tegnap. Elfelejteném. Szóval nem akarom az agyamat azzal terhelni, hogy én most ezekkel a dolgokkal még foglalkozzak, és betegyem a memóriámba. Szeretek nyugodtan, kényelmesen, természetesen élni, és teszem a dolgom. Nem vagyok nagyképű, mert nincs mire, hát nem vagyok én egy világsztár. Nem keresek én annyit, mint egy világsztár. Én ugyanúgy, mint az itthoni többi énekes, zenész, dolgozom. Ugye sok-sok hónapot külföldön koncertezhettél, és én azon gondolkoztam, hogy vajon, és az éveken át volt, ugye mondtad is, hogy volt, hogy 8 hónapig. És azon gondolkoztam, hogy vajon, tehát ezt fel lehetett tartani, hogy van egy magyarországi karriered, egy magyarországi jelenléttel tévében, rádióban, fellépéseken, és egy külföldi próbálkozás? Nem ment a kettő egymás dobására? Volt egy idő, amikor kevesebbet tudtam itthon lenni, de azért a lemezeket elkészítettem. Tehát amit lehetett, azokat nagyon gyorsan összehoztam, de akkor volt egy idő, amikor úgy elmentem más stílusokba is, meg hát azért kellett időt szentelnem arra, hogy legyen gyermekem. De nem akartam, én 5 gyereket akartam, mint ahányan voltunk testvérek, és nem akartam én úgy majd megöregedni egyszer 20 év múlva, vagy 40 év múlva, hogy én nincs gyerekem, hát ez egy nagyon fontos dolog volt nekem, és akartam, hogy anyukám is lássa, hogy milyen az a gyerek. Úgyhogy én inkább erre gondoltam, hogy annak bele kell férnie a szakmámba, hogy én szülök egy gyermeket. Akkoriban nem volt ez divat, hogy egy énekesnő, sőt, azt rögtön le is írtak, hogy a végre ez eltűnt innen. Szóval nem is gondolták, hogy én ezek után még majd vissza is fogok jönni. És az egy nehezebb időszak volt, de valahogy én szerintem ennél jobban nem sikerülhetett ez a 45 év, mert a Jóisten mindig velem volt, és mindig átsegített olyan nehézségeken, vagy olyan döntéseket hoztam éppen, ami belülről jött, ráérzés, vagy onnan jött, nem tudom honnan jött, valahogy nem tudnám újra jobban megcsinálni. Tehát az biztos, hogy ebben hiba nem volt. Amit én csináltam, a szívvel, lélekkel és őszintén végig vittem, és újra nem is tudnám, ha visszanézek a legelejére, a 72-es ki mit tudra, ha visszanézek oda, akkor elfáradok. Nem, mert az nagyon-nagyon sok minden volt ebbe az egész életútba, pályán. A gyerekneveléstől kezdve a válás, anyukám meghalt, Timit föl kellett nevelni, hát mit ad Isten, szülök egy szőke kékszemű gyereket, hát azon csodálkoztam a legjobban, egy fekete hajú, fekete szemű gyereket vártam, és egy különlegesebb jött. Szóval én egy kis tapsot nem lehetne? A Timinek, persze. Egy hónappal ezelőtt Szikora Robi volt itt a vendégünk. Ja. És akkor is szóba került, most akkor neked is címzem a kérdést, hogy ugye van ez a poptörténeti, hát nem is legenda, ez igazából tény, vagy hogy áttételesen te okoztad a Hungária zenekarnak a feloszlását. De ugye megmagyarázta, hogy nem. Hát illetve azt mondta, hogy alapvetően az egy töréspont volt. Jó, akkor jöttem neki inkább. Igen, valószínűleg igen. Kikeresett még meg kit, hogy írjon, tehát te kerested meg őt, hogy írjon a lemezetre, vagy fordítva? Ez teljesen másképpen történt. Nekem fogalmam se volt, hogy ő onnan esetleg el akar menni. Hát ahogy ilyen naívan nem is foglalkoztam én ezekkel a dolgokkal, hanem megvettem életem első lakását, persze volt hozzá kölcsönpénz is.
800 ezer forint volt, azt hiszem, és nekem 300 volt összesen. És mindegy, kaptam a barátoktól kölcsön, és ebbe a lakásba meghívtam a Bródi Jánostól a Demiénig, a Szikoráig, a Johnnyig, az összes olyan zeneszerzőt, akikkel én szerettem volna tovább vagy újjal együtt dolgozni, és ez a Hunyadi János úton volt egy lottóház, és hát a földön ültünk, mert még nem volt ülőgarnitúra se, úgy emlékszem, de egy hatalmas nagy szalonnát vettem, ami kiraktam így a szőnyegre, vagy tálcára, na, és abba belevágtam egy hatalmas kést, mellé raktam kenyeret, hagymát, mondtam, egyetek. És akkor derült ki, akkor állt össze a kép, hogy végül is ez a lemez, ez nem ezekből az zeneszerzőkből fog állni. Mert a Szikora olyan dalokat hozott, olyan most végig szaladt rajtam a Liba bőtessé, annyira aranyos, édes, ilyen kis sikolyokkal teli, ilyen dolgokat tanított meg nekem, ami akkor pont úgy passzolt. Úgyhogy beleszerettem a Robiba, és azt mondtam, hogy és a Rózsinak, meg a Lerpistinek is volt rajta az egy levél. Mondtam, én döntöttem, csináld meg te a lemezt nagy részét, és így lett a Szikora Robi. Tehát arról szó se volt a legelején, hogy gyere Robi, írjál nekem egy lemezt. Nem így volt. És ezek után azért felhívtad a Demiénéket, vagy felhívtad a Tinit, hogy hello? Persze. Hát most ez nem így alakult. Azért bevallom neked, nekem a Bródi írt két dalt, csak titokban, mert az Erdős Péter Borsjenő nem engedte. Hát most álnévem. Hát ugye a Bródi másoknak is írt ugye álnévem, hogy más nem vagyok az Omegának például. Hát kénytelen volt, mert nem engedték a koncsuzsa miatt, hát én még ilyet nem is hallottam. Vagyis hát tulajdonképpen hallottam, de... Legfeljebb is látom. Tehát így készült a te figyelj, ha szeretnél, azt mondanád nekem. Ez a dal is úgy készült, sőt, ezt kivittem NSK-ba, és ott németül is megjelent a lemezem. Én nagyon szerettem azt a dalt, de hát... Ennyi volt a Bródival való közös kapcsolat, hogy kiderült, hogy hiába beszélgetünk mi, hogyha nem engedik. Nem? Jó, de hát az egy érdekes pillanat lehetett, amikor ott együtt szalonnázott a Szőnyegeden itt a magyar könnyűzene krémjel. Jó hangulat tehát, volt. Jó hangulat és ez ilyen szalonna volt, vagy ilyen kolozsvári volt? Vagy, nem, ez a sós szalonna volt, azt hiszem. Aha. Miért nem mindegy, hogy milyen szalonna? Kíváncsi voltam, hogy ilyen részletekre emlékszem. Mindegy, a Bródi is írt nekem dal, csak hát ezt állítólag nem szabad tudni senkinek. Hát most elmondtam. Van tőle. És nagyon jóban is vagyunk. Hát nem. Ezek nem problémák, hát az ember megbeszél, hogy te akkor most bocsi, ez nem, mert a Robi ez meg az. És akkor írta a Didergeket, a Figyelykölyök, én övön alul tudod, nem ütök. És ő a zenét is, meg a szöveget is megírta. Nekem az volt ebből a nagyon praktikus és jó, mert elég praktikus ember vagyok. És akkor készült a Csak egy szívet akarok, és sorolhatnám, hát utána megírta a Szevere Betleveket. Azt írja ebben a könyvben Robi rólad, hogy te nagyon-nagyon-nagyon profi vagy, így háromszor kihangsúlyozva. Már miben? Hogy a szakmában, tehát az együtt dolgozásról neki ez volt az élménye, hogy gyakorlatilag nagyon flottul tudtatok együtt dolgozni. Igen, mert szeretem a kihívásokat, szeretem az új dolgokat, és szeretek ennek megfelelni, tehát kipróbálni, és megoldani, és megcsinálni. És amikor ő nekem mutatott egy-két ilyen sikolyos, vagy szexi, ilyen szexi ideált is ő írta. Tehát olyan dalokat mutatott, ami... Te levő voltál ezeket, nagyon levő voltam, és rögtön levettem azt, amit ő szeretne. És erre mondja ő biztos, hogy profi. Meg én nagyon szeretek saját magamnak vokált énekelni. Hát ez még a régi kórus időszakomból ragadt rám, hogy nekem az nagyon könnyen megy. És sokkal egyszerűbb, mint elhívni három csajszit, akik össze-vissza énekelnek. Nem, sokkal egyszerűbb, mert a frazírok is minden egyben van, még a hajlítása, a melizmákat is
három szólamban azt ugyanúgy meg tudtam mindig csinálni, és ezek a kihívások, ezek úgy látszik, hogy tetszettek a Robinak is. Velem jó volt együtt dolgozni egyébként stúdióban, mert én nagyon gyors voltam. Na, ezzel kapcsolatban Závodi Gábor is mond egy érdekes dolgot, aki ugye később zeneszerzőt gyakorolja. Ő nem sok dalt írt nekem, kollégát, inkább stúdió. Stúdió, igen, és de ő azt mondta, hogy ha már bementél a stúdióba, akkor elképesztően koncentrált és profi voltál, idézzük Szikorát, és nagyon flottul ment az egész, de hogy tudtad magadról, hogy mikor nem szabad bemenni, tehát mikor nem vagy olyan állapotban. Tehát, hogy ő, tehát hogy volt olyan, azt mondtad, hogy most nem vagyok olyan pszichés állapotban, nem tudom. Nem is emlékszem. Ilyeneket adok én neki. Hát és nem hoztad ki? Tehát, hogy hát figyelj, mindenki, amit írt rólam, az őszintén benne van, mondtam neked, az őszintesség a legfontosabb. Erre nem emlékszem, hogy lett volna olyan, mert én, ha valamit lehet, hogy lebetegedtem, szóval valami ilyesmire gondolható. Olyas volt a lényege, hogy ha én, amit mondasz, pontosan. Szerintem ugorjunk. Nem vagy 100%-os, mit szeretnél akkor... még kérdezni tőlem? Kérlek szépen, mondhatom, hogy az én kamaszkoromnak is gyakorlatilag te voltál az egyik szexszimbóluma. Jaj! Hogy... Ezt a képet magadról, ezt te mennyire tudatosan építetted? Visszanézve ezeket a fotókat, úgy látszik, hogy azért, hogy mondjam, nem feltétlenül egy ilyen apáca zárta jut a képekről eszembe. Hát én nagyon szeretek fotózni. És mivel az ex-férjem éppen nem dolgozott semmit, akkor rajtam gyakorolt vettem neki egy gépet. Aztán vettem neki egy videókamerát. És akkor... Ugye férfiaknak szoktál venni ilyen dolgokat, mert a férjeidnek, bocsánat. Hát... Te egy jó feleség vagy, na mondjuk. Így van, én mindent a családért. Azért is váltunk el. Szóval, most már ugye elmondhatom, hogy akkoriban én voltam a modellje. Hát, hogy gyakoroljon, hát hogy gyakoroljon az ember, hogyha nincs kín, nem? Hát én meg kínomban ott voltam, nem? Éppen ezért történt az, hogy kiderült, hogy nagyon jó keze volt a fotózáshoz, és nagyon-nagyon jó lemezborítókat készített, de hát mindegy, ugorjunk, mert amikor elkezdett végre pénzt keresni, akkor úgy döntött, hogy elválik. Hát ilyenek a megbízható férjek. De az, hogy elkezdett, azért nem válaszoltál a kérdést, de bocsáss, hogy figyelmeztetlek. Tehát attól, hogy tehát nagyon kedves volt, hogy vettem egy fényképezőgépet, meg hogy ő elkezdett rajta gyakorolni. Meg egy műtermet is megcsináltam, igen, neki, igen, fényjel, minden. De azért az, hogy ezek ilyen szexis fotók legyenek, ezek az ötletek. Én is kellettem. Nem, én is kellettem hozzá, persze. Nem, én a Barapistával kezdtem először fotózni fönn a Naphegyen. Hogy hívták? Az a MTI. MTI-be. És már akkor élveztem azt, hogy jaj, igen, most fotóznak, nem elég, hogy énekelhetek. Most már fotókat is csinálnak rólam. És akkor a Pista mindig mondta, hogy új, nagyon jó, most így adott instrukciókat. Én nagyon szeretem, ha nekem a stúdióba is zeneileg, hangilag instrukciókat adnak, hogy legyen mit meg. Hát, ha jobbat mond, mint én gondolok. Miért ne? És akkor én ezt megpróbálom megvalósítani. Nem felejtem el, amikor Bara Pista fekve a földön, négy kézláb ott állt előttem, vagy ült, feküdt, és akkor mondta, hogy most dögösebben nézi arra, meg néz rám, és gondold azt, hogy én vagyok a... Szóval, ilyeneket mondott nekem, és ez benne volt, hogy ettől lett egy-két fotó olyan. És úgy látszik, ezt az ex-nél kamatoztattam. Sokan próbálkoztak nálad ebben a periódusban? Nem. Soha egy férfi nem mert megszólítani. Igen, ezt is írott, hogy kisebbségi komplexust váltasz ki a férfiakból. Ennek vajon mi lehet az oka? Hát a férfiak általában, ha valakit úgy a tévébe, a dobozból kinézve szembe hirtelen meglátják, akkor megijednek. Nem értik, hogy a doboz meg ő, ez hogy jön össze. Valami ilyesmi lehetett, tisztelet a kivételeknek. Lényeg az, hogy az én időmben nem mertek oda jönni a férfiak, és én csak úgy találgatom, hogy mi lehetett ennek az oka. Műterem, nem? Tehát nem tudom, nem hát mi lehetett, az nem tudták, hogy engem fotózni kell. Nem tudom, mi lehetett ennek az oka. A lényeg az, hogy nem, nekem kellett
körbenéznem, hogy na, majd, igen, még nem tudja, de ő az enyém lesz, tudod? De ez nem így működött, ahogy, tehát fordítva kellett volna, hogy működjön. Ma már ezt nem, meg sehogy sem működik. Visszatérve egy kicsit lekerekítve a zenei karrieredet, hogy ugye folyamatosan jelentek meg nagy lemezeid, végig mindig aktív voltál. Te hogy emlékszel vissza, ugye ez az egész rendszerváltozás, 1990 környékére gondolok, azért ez a zenében is megmozdított mindent, ugye? Elsősorban a keretek változtak meg, tehát szabályrendszerek, feltételek, hirtelen nagy szabadság lett. Te hogy emlékszel vissza erre a... Tehát a te... Sajnáltam, nagyon sajnáltam, amikor azért sajnáltam, hogy lebontották a falat, mert ezzel bezárták a falat előttünk. Ezt hogy érted? Hát, hogy akkor megszűnt az MDK. És már többet nem tudtunk. Néha kimegyek nosztalgiázni, meghívnak egy-egy tévéműsorra, de az a rendszer, az a rendszeres barátaim voltak már ott, de mindenkivel nagyon jó kapcsolatom volt. De piacgazdasági alapon az már nem működhetett volna? Tehát az már, hát ezt őket kérdezd meg, egyszerűen nem működött. Vége volt, megszűnt a rendszer, és sajnos nagyon sok, például NDK énekesnek más munkát, szakmát kellett választani, mert előtte pedig nagyon jól működött. Hát még emlékszem, a Friedrichstadt Palaszban is dolgoztam 2 hónapon keresztül, minden nap volt fellépésem, azon kellett izgulni, hogy nehogy megbetegedjek, vagy ne történjen. Egész életemben ezen kellett izgulni, hogy nehogy lebetegedjek. Na ez az egy dolog nehéz ebben a szakmában, hogy vigyázni kell nagyon az embernek magára. Úgyhogy ezért szeretek én, nagyon szép színes tablettákat lehet kapni a gyógyszertárban. És én inkább bekapok gyorsan egy tablettát, mert akkor elhiszem, hogy nekem kész, meggyógyítottam magam, semmi bajom nincs. Jó kis placebo hatás, nem? Tehát, hogyha... Na nem, mert én igazi tablettákat nyomom, szóval. Szerintem lehet ez egy másik beszélgetésnek a témája, nem? Tehát, hogy milyen tabletták ezek. Nem, a lányom Bach virág terapeuta, ugye? Ja. És ő cseppekkel dolgozik, és nagyon-nagyon jól csinálja, és mindenkit meggyógyít, aki kéri. Én meg pont az ellentét vagyok, ő egy iker, én meg egy oroszlán, és én nem, én gyorsan bekapok valamit, szóval én velem nem lehet pont azt előhozni, amit egyébként az lenne a normális. És 1990 után itthon is nehezebb lett, vagy más lett? Hogy emlékszel vissza? Hát hirtelen meglepődik az ember, nem? Amikor kiesik a lába alul a NDK, meg a Szovjetunió, meg... Hát azért te is meglepődtél volna akkoriban, hát, hogyha oda jártál volna évekig. Hát egész életemben oda jártam. De én most az itthonról beszélek, Judit. Tehát az, hogy gyakorlatilag az, hogy itthon mennyire változtak meg a koncertezés, a turnézás feltételei, mennyire változott meg a közönség? Én szerintem az nem változott, hanem nekem kellett magam egy kicsit talán másképpen menedzselni. És nem volt ez mindig olyan könnyű, sőt, én minden nap tanultam valamit, hogy ezt hogy kell csinálni, azt hogy kell csinálni, hogy feleljek meg itt, úgyhogy mégis úgy jöjjön ki, hogy én vagyok fölül. Tudod? Szóval azért ez egy nagyon-nagyon nehéz, nagyon meg kellett tanulnom, hogy kivel, hogy tárgyalok. Én nem vagyok egy nagy tárgyaló, ahogy látod, én nem vagyok egy nagy tárgyaló típus. Én ösztönösen beszélek, én nem szerettem volna, hogyha előre elmondod nekem kérdéseidet, mert akkor elkezdek rajta gondolkodni, és az már nem jó nekem. Tehát nekem sokkal nehezebb volt egyedül ebben a szakmában itthon fennmaradni ezek után, mint azt te gondolnád. Klasszikus értelemben vett menedzsered volt? Nem volt. Nem is jelentkeztek, hogy... Egyszer jelentkezett... Menedzserem Szűcs Juditot? Egyszer jelentkezett valaki, nem mondom a nevét, de egy aranyos menedzser egyébként, nagyon sok embernek jó menedzsere, csak hát amikor ő hozzám fordult, hogy na, akkor leszek a menedzsered, akkor én, hát mondom, hogy érted ezt? Olyan nagyon rosszul éreztem magam, mondom, most már. Szóval
idáig mi, hol voltál, tudod? Hát elején kellett volna, hogy valaki így fölkaroljon, és nekem csak azzal kelljen foglalkozni, hogy milyen műszempillát tegyek az orromra, nem? Szóval azért nem volt mindegy. De megcsináltunk egy kis lemez, de én nem éreztem jól magam ebbe a szerepbe, hogy nekem megmondják, hogy na, akkor holnap mész oda, holnap meg oda nem mész. Szóval én szeretem magam eldönteni azt, hogy én mit szeretnék, én veszem fel a telefont, ha felhívnak fellépéshez. Sokszor nem is tudják, hogy én vagyok. És olyan aranyosak, mikor elmondom, hogy csak nem a művésznővel beszél, hát mondom, ki mással? Ki van még itt valahol? És akkor olyan aranyosak az emberek. Én ehhez szoktam, én ennél maradok, csak nyenyere ne legyen. És számba tömb a nyenyere szélén. Azt mondtad, hogy ezt a 45 évet nem csinálnád most sem másképp. Meg újra se. Meg újra se, igen, nem mennél vissza, aki mit tudna, igen, meg a balettban ugrálni. Nem. Mit szeretsz a legjobban? A lányomat. Nem, az nyilván, most az ember nem a gyerekeiről beszél, most a szakmáról beszélünk. Abban, hogy énekesnő lettél, mit szeretsz, mit élvezel a legjobban? Hát csak azt tudom mondani, hogy azt az energiát, amit kapok a közönségtől, és én visszaadok, ez a szeretet, amit én minden egyes alkalommal átélek. Szoktam mondani, hogy nem nagyon szeretem azt a részt, az utazás, újabban már úgy félek, mert ugye lekopogom, egyszer kigyulladt a repülőgépnek a szárnya a Szovjetunióba, egyszer NDK-ba megpördültem a jégen. Fönt vagy lent? Fönt voltunk. De a bátyám fogta a kezem. Azt hittem a szárnyat. Vagy az elektroműszerész bátyám melletted ült, az biztos jó jel a szárnyat. Majd megszereli ő, hát ő a bátyám, vagy nem. Na mindegy, aztán leszálltunk ott is. Ha ezeken túlmegyek, én mindig attól félek, újabban, hogy elmegy egy kamion mellettünk, nekem így, ilyen a gyomrom. Én nem szeretek utazni már. De hát annyira jól nem megy, hogy egy helikopter elvigyen engem a fellépés színhelyére, úgyhogy ez az egy, amiért nem rajongok, de hát végül is nagyon jól elszaladnak az órák a jégen, sárban, ködben, fagyban, és így tovább. A nyarat, néha süt is a nyarat nagyon szeretem, mert akkor tényleg teljesen más utazni is. De félni akkor is félek. De mikor ott vagyok, akkor már az engem nem érdekel, engem csak a közönség érdekel, hogy nem 100%-ot szeretnék adni, hanem mindent, ami abban a pillanatban bennem van. Úgy énekbe, úgy mozgásba, úgy viccbe, humorba. Ugyanabban nagyon sokat humorizálok a színpadon. Mondom, lassan már nem is kell énekelni, átmegyek egy ilyen Hoffi Géza, Kós János stílusra, tudod? És a végén már csak humor van is. És más nem, semmi. Nem. Abódi Béla volt a pipás? Ja, nem. Nem. Várjál, Sasjós? Nem, Sasjós, nem az Peterdi. Él. Az Él! Peterdi. Peterdi igen, Peterdi, igen, meg igen. A másik a... A Barna! Milyen Barna? Radványi Barna. Na, ők fújtak rám annyi füstöt. Nem, alig 58 perc felt el, és megfejtettük a két humorista is meglátta, a közönség segítségével. Végezetül azt meséld el nekünk, hogy mivel készülsz erre a nagy koncertre, mi várható április 10-én az Erkelben? Vendégeim is lesztek, a Balázs Fecó, épp ma volt, és a Tátrai Tibi Szűcsantagában. Azon nevettem, hogy ma reggel voltam az M1-be egy riporton, és majdnem úgy jött ki, hogy azért vannak a vendégek, hogy közben át tudjak öltözni, de erről szó sincs. Nem azért van. Egyébként azért nem egy utolsó praktikum. De nagyon jól jön. És homok a szélben alatt azért át lehet venni a következő utcot. Nem, nagyon régen vágytam már a Fecóra, hogy egyszer nekem is legyen vele duettem. Már annyian énekeltek vele duettet, de én nem. Úgyhogy ez a vágyam is teljesül, álmaim valóra válnak. És a BTS tánckar Bogdán Péter vezetésével a koreográfus lesz 16 táncos, 8 jóképű férfi és 8 lányzó. Szóval lesz show. Igen, és lesz tánci, lesz a Monarchia filharmonikusok. Már nagyon várom,
és már tényleg csak napjaim vannak hátra, de annyira stresszes ez az egész, egy éve dolgozom már ezen, csak én nem tudtam, hogy ez ilyen nehéz ma. Mert régen megcsináltam teljesen egyedül egy ilyen koncertet, megszerveztem is. Te azt csinálod. De most valahogy ez látványba is szeretnénk valami, tényleg egy koncertsót, ez videókoncertsó is lesz, annak is nevezhetném. És hát az átöltözőseket is szeretném megoldani, mert régen pár másodperc alatt átöltöztem. Hát megpróbáljuk most is. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Szexi akarok lenni. Miért ne? Köszönöm szépen, hogy eljöttek. Neked pedig köszönöm a kedves kérdéseidet.